Narám-Szín, az akkád birodalom istenkirálya. Uralkodása és kronológiai keret. Narán-Szín, akkádul de Nara am de Sín. Naran-Sín, az akkád birodalom negyedik uralkodója volt. A középső kronológia szerint uralkodása időszámítás előtt 2254-től 2219 köré tehető. A rövid kronológia szerint időszámítás előtt 2190-től 2154 közé esik. Apjától, Manitusutól egy hatalmas, egységes birodalmat örökölt, amelyet tovább bővített és megszilárdított. Isteni státusz és titulusa. Narán-Szín volt az első Mezopotámia uralkodó, aki életében isteni rangra emelte saját magát. 4 világtáj királya címet viselte, utalva a földközi tengertől a Perzsa-öbölig terjedő uralomra. Fején szarvakkal díszített koronát viselt, mint az istenek szimbólumát. Hivatalos szövegekben akkád istenként tisztelték, ezzel megszakítva a korábbi isteni meghajlás hagyományát, vagyis életébe istenné válhatott. Főbb hadjárata és terjeszkedés. Lulubuk elleni diadal. Narán-Szín legismertebb katonai tettét a Szatuni nevű Lululub király elleni győzelem jelenti. A diadal emlékére készült stélé a mai Szuszai Múzeumban látható, Narán-Szín íjjal és baltával, amint a magaslaton gőgösen diadalmaskodik a legyőzött harcosok felett. Keleti és északi hadjáratok. Kiterjesztette befolyását a Zagrosz hegyek vidékére, rendszeresen hadakozott különböző keleti törzsekkel. Felvette a hegyek ura titulust, ezzel kiemelve a hegylakó népek feletti uralmát. Birodalmi szervezet és belső igazgatás. Központi kormányzat. Megerősítette a központosított közigazgatást. Tartományi kormányzókat, énszakákat nevezett ki, akiknek pecséthengerei tanúsították hatalmukat. Fokozta az adóztatást és a hadkötelezettséget. Ezzel a birodalom központja, Akkád városa számára biztosította az erőforrásokat. Gazdaság és építkezések. A stélén kívül több templomi és városi építőprojektet indított, ezzel isteni és világi hatalmát egyaránt demonstrálva. Támogatta az öntözési rendszerek kiépítését mezopotámiai termékeny árterületein, ami hosszú távú gazdasági növekedés eredményezett. Kultúra és vallás. Patronálta a templomok újjáépítését és bővítését, különösen Úr városában, a holdisten Namna főtemplomán. Felajánlásokat készített, amelyeket feliratok rögzítettek a birodalom több nagyvárosában. Műalkotásai, templomi domborművek, sztélék a dinasztikus ideológia fontosságát hangsúlyozzák. Az uralkodói király Istenhez hasonló szerepét. Örökség és utóélete. Narán-Szín uralkodása hozta meg az akkád birodalom fénykorát, területi kiterjedése, katonai sikerei és isteni státusza példanélküli volt a korabeli világban. Hagyományosan a keleti nomád népek támadásával és belső viszályokkal való küzdelem okozta bukását, és ezzel a birodalom hanyatlását. Ám közvetlen összeomlására a tudomány nem talált korabeli bizonyítékot. Halálát követően fia Sarkali-Sari követte, akinek idején a birodalom már a keleti guttik és a nyugati amuruk nyomása alá került. Narám-Szín pályafutása egyesítette a katonai hódítás, a vallási innováció és a monumentális építkezést, és ezzel maradandó örökséget hagyott az ókori Mezopotámia történetében. Összegezve, Narám-Szín a
Saurin család utolsó, még fejlődést hozó tagja, de már megvoltak a bukás és az összeomlás előjelei. Persze utólag mindent könnyebb azonosítani. Érdekes, hogy Naran-Sinnek szüksége volt az isteni kapcsolatra. Koronákat viselt, amit a Tel-Halaf civilizáció égő, lángoló fejű isteneiről mintáztak. Igazság szerint az összes korona ezek az isteneket jelképezik, és a faragványokon szárnyas lények voltak körülötte, amik megint a Tel-Halaf szárnyas isteneit reprezentálják. Hozzáteszem, hogy a történelemben az összes szárnyas lény a Tel-Halaf istenek ábrázolása. Az isteni kapcsolat a felsőbb erő megnyilatkozása, ezek az ábrázolások. Minthogy az összes korona is ez a Tel-Halafi isteneknek az ábrázolása, jelképezése. Tehát, ha látsz ilyen képeket, freskókat, akkor jusson eszedbe a Tel-Halafi istenek. Fia, Sarkali Sari már megtartás és a túlélésre játszott, hogy megmentse a birodalmat. De a bukás elkerülhetetlen volt. Két fontos motívum, ami megpecséltette a birodalom sorsát. Az erőszakos elnyomás, beleértve az adók, és a multikulturális társadalom összetétel. Még külön-külön is végzetes, de egyszerre egymást erősítik a hatások. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!